Bohóc, igen. Másik bohóc. Hol van a torta? Ott, igen. Ott a torta. Macika eszi a tortát. Ham-ham. Ham-ham. Úgy, igen. Úgy, várjál, mert összegyűjtük. A macika eszi a tortát. Hol van a doboz? Ott, igen, ott van a doboz. Nagyon ügyes vagy. Hol a torta? Cukor, igen. Lufi? Minike, igen. Hú, oda néz, mi ez, Ricsi? Vödör, igen. És ez? Labda, nagyon ügyes vagy. Lufi, igen. És hol van a hajó? Ott, igen. Nagyon ügyes vagy. Csillag, nagyon ügyes vagy. És hol van a lapát? Ott, igen, ott a lapát. Másik lapát, igen. Homokoznak a macik. A macik. Na, mi van még itt? Bú, igen, a boci. Másik boci. Aztán van ott még nyuszi. Nyenye, igen. Kacsa. Háp. Szia, igen. Itt van a répa. Répa, igen. Ott a malac. Kakas. Kukurikú. Malac, igen. És a kakas. Kukurikú. Mondjad, kukuri. Tucuri, igen. Maci, igen. Másik maci. Hol van a majom? Ott, igen. Tigris. Igen, tigris. Víziló. Ziziló, igen.